Református Gimnázium és Kollégium szalagtűző ünnepéjén. Sok szeretettel köszöntöm végzős diákjainkat, szüleiket és meghívott vendégeiket. Testvéri szeretettel köszöntöm körünkben nagy tiszteletű Szabó Gábor lelkészelnök urat, az igazgató tanács elnökét. Dr. Ciráné, dr. Kőházi Kis Tímea igazgatóasszonyt, dr. Körtvélyesi Attila urat, Nagykörösváros polgármesterét és kedves feleségét, a fenntartó Nagykörösi Református Egyházközség presbiterei családtagjaikkal, Kollerné Csőke Szilviát, a szülői közösség elnökét, tanári és alkalmazotti közösségünk tagjait. Ünnepélyünk kezdetén énekeikkel Ecsedi Péter énektanár vezetésével nemzeti imádságunkat, a himnuszt.